Nemrég tényszerűen bizonyítottam, hogy a Jobbik jelenlegi vezetése valóban rossz úton jár, és igaz a rémálom, tényleg Soros György embereivel vannak kapcsolatban, nem csak fideszes propagandáról van szó. Azóta elindult a nyílt színi hazudozás a párthoz kötődő alfahíren, már egyenesen kereszténydemokratának nevezik Soros embereit, teljesen hülyének nézve a Jobbik még megmaradt tagjait. A Jobbik vezetésének kommunikációja pillanatok alatt összeomlott, hiszen nem sokáig lehet a valóságot hazugságokkal leplezni. Háló a Jobbikban, a Jobbik a hálóban. Ezt írt a legutóbbi Facebookos bejegyzésében a párt kirúgott képviselője. Vendégünk Volner János, már is kezdünk. Jó estét kívánok! Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, és ahogy már a híradásokból lehet tudni, ön nem tagja a Jobbik frakciójának, és felfüggesztett alelnök. Meddig tartható ez az állapot? Milyen információi vannak erről? Jövő héten kedden lesz egy etikai vizsgálat ellenem, illetve egy etikai bizottsági ülés, vélhetően azon egy gyors kivégzés fog következni. Tehát akkor úgy tudja, hogy megszületett már a döntés önnel kapcsolatban? Már kommunikálja is a Jobbik azt, hogy én ki leszek zárva, kommunikálja azt a Jobbik, hogy nem lesz rendkívüli tisztújítás, amit szerettem volna. Noha egyébként most ebben a státuszában, mivel felfüggesztett alelnök, nem tudja összehívni a tagságot. Gyakorlatilag ennek ez volt a lényege, hogy tekintettel arra, hogy a Jobbik legnagyobb szavazatszámmal megválasztott alelnöke vagyok már hosszú évek óta, a belső népszerűségemmel természetesen semmi probléma nincs. Én nagyon könnyen össze tudnám szedni a szükséges számú ajánlást ahhoz, hogy a Jobbikon belül egy rendkívüli tisztújítást legyen, és kiigazítsuk a párt jelenlegi politikai irányát, hiszen mindannyian, akik régóta jobbikosok vagyunk, egy nemzeti párthoz csatlakoztunk, egy olyan párthoz, amely a politikai paletta jobb oldalán foglal helyet, és ez a párt eredetileg jobboldali ifjúsági közösségként jött létre, nem pedig egy olyan pártként, ami átmegy a balliberális oldalra és ott köt szövetségeket. No, ennél a nemzetinél egy pillanatra időzzünk el, mert hogy ön korábban ugye a Magyar Gárda kiképző parancsnoka volt, most pedig egy meghasonlott pártnak, ahogy említettem, egy kirúgott frakciótagja. Miért nem lépett ki hamarabb a Jobbikból? Fontos látni azt, hogy én magam az elmúlt években több más harcostársammal együtt a párt balra tolódásánál a fék szerepét töltöttem be. Nagyon sok mindent megakadályoztunk, amiről nem tud a közvélemény, mindent nem tudtunk. Mondjon egy példát, vagy mondjuk kettőt is azért, például. Azért nem szeretnék, mert olyan ügyeket, ami egyelőre még nem látott napvilágot, én nem szeretnék kommentálni, hát de biztos vagyok benne egyébként, hogy ezekből később még hír lesz. De egy tény, hogy balra tolódását a pártnak meg szerettük volna akadályozni. Akkor és a néppártosodást miért nem akadályozta meg? A néppártosodás önmagában csak annyit jelent, aztán, hogy mivel van ez a szó később, milyen tartalommal van megtöltve, az egy más kérdés. A néppártosodás eredetileg annyit jelent, hogy egy párt mérsékli a hangnemét, igyekszik más társadalmi csoportok felé nyitni. Én azt láttam egyébként, hogy a néppártosodás meghirdetésekor még a Fidesz szavazók is kedvezően reagáltak arra, hogy végre lesz egy konszolidálódott Jobbik. Aztán elég hamar sajnos kiderült, hogy a néppártosodás alatt teljesen mást értünk mi, és mást ért Vona Gábor és a hozzá hű emberek. A néppártosodás alatt ők azt értették, hogy a Jobbikból egy balliberális pártot csinálnak, mi pedig úgy gondoltuk, hogy egy normális, konszolidált hangvételű Jobbik az hajlamos lesz arra, hogy megszólítson jelentős számú például Fidesz szavazót, és a társadalom egészének valódi alternatívát nyújtson. Na de az önnek nem tűnt fel, hogy miközben korábban uniós zászlót égettek, addigra most már Brüsszel-e kokettált a Jobbik? De természetesen, és nagyon sokszor föl is hívtuk erre a figyelmet. Nekem egyébként az is szélsőség volt, hogy zászlót éget valaki, vagy mondjuk zászlót dob ki a parlament ablakán. Gondoljon bele, 100 sikeres jobbikos tévészereplést egyetlen kívülről erőszakosnak tűnő akcióval le lehet nullázni, mert ez az emberek retinájába, az emlékezetébe ég egy ilyen akció. Én magam soha nem voltam a szélsőségek híve. Én azt képviseltem,
hogy mindig hát a józan észt gárdában ott volt, és ahogy említettem, kiképző parancsnok volt. Tudjuk jól, hogy masíroztak különböző településeken a romákkal szemben. Hadd mondjam el ezzel kapcsolatban is mindjárt a véleményem. Tehát mindig annak a talaján álltam, hogy a józan ész alapján kell az ország ügyeit képviselnie a Jobbiknak, és ebben nem férnek bele olyan szélsőségek, mint hogy azonnal lépjünk ki az Európai Unióból, vagy éppen felgyújtjuk az Európai Unió zászlaját. Ez nagyon sok mindenkit taszít. Az pedig, ahogy én a Magyar Gárdába léptem, császár úr, azért gondoljon vissza, én elmentem olyan emberért is Galga Györgyre, aki egyébként cigány származású volt, és fenyegették a környezetében. Én őt is megvédtem, és odaszólítottam a gárdistákat, tehát én magam nagyon sokat tettem, azt gondolom, a gárdával együtt annak érdekében, hogy erre a nagyon fontos problémára, ami a magyar cigány együttélés kérdése, felhívjuk a figyelmet, ne legyen egy szőnyeg alá söpört probléma. Megjegyzem egyébként, ez is egy olyan kérdés, amit Vona Gáborék vezetése feláldozott a néppártosodás oltárán, legalábbis az általuk elképzelt néppártosodásén, tekintettel arra, hogy a baloldal felé közeledve ezek a témák olyanok voltak, amelyek kellemetlenekké váltak, ezért a párt elhagyta az ilyeneket. Azt mondja, hogy nyitnának a baloldal, balliberális oldal irányába. Ki és mikor vetette föl elsőként, hogy ugye szóba hozták a demokratikus koalíciót, illetve az LMP-t a Jobbikkal. Mikor jött ez elő először ez a felvetés, és ki által? Tekintettel arra, hogy én ugye belső információkat nem hozok ki a Jobbikkal, Jobbikról. Hát én azt szeretném az iménti felvezetőmben az az ön írása volt, én abból idéztem, tehát azért folyamatosan ad ki információkat a Jobbikból. Adok, de egyébként bizonyos dolgok ebből... De most ez miért titok egyébként, hogy ki volt az, aki meglengette azt, hogy a demokratikus koalícióval vagy az LMP-vel össze kellene borulni. Hozzáteszem, hogy Hatházi Ákos, illetve Vona Gáborról fotó készült akkor, amikor ők találkoztak, először tagadták, aztán utána már nem sikerült tagadni, akkor egy benzinkútnál is készült róluk fotó, amikor négyen egyeztettek a választásokat megelőzően. Tehát ez egy nyílt titok volt. Most ez hogyne csak nekem sok olyan belső információ van, amivel nem szeretnék visszaélni, és ugye a kérdésére visszatérve, de Vona gondolom, Gábor, ahogy mondta, bocsásson meg, hát már nem lesz Jobbik tag, mert ki fogják rúgni. Igen, de ezzel együtt is ezt így gondolom helyesnek. 2016-ban Vona Gábor megkereste a saját bevallása és közzétett nyilatkozata alapján Siffer Andrást, és már akkor arról beszéltek, hogy az LMP-vel a Jobbik fogjon össze. És hogy mi ezzel a probléma? Mi egy elvileg a politikai paletta jobb oldalán helyet foglaló nemzeti párt vagyunk, Vona Gáborék pedig elkezdtek azon dolgozni, hogy az LMP-vel jöjjön létre ez az összefogás, már pedig az LMP saját magát, a saját alapító nyilatkozata szerint liberális, balközép pártnak vallja. Na most a tüzet a vízzel összebékíteni nem szerencsés, nem is érdemes megpróbálni. Nyilván az ember értékrendje lázad egy ilyen egyesülés ellen és egy ilyen közeledés ellen, hiszen ez azzal járt gyakorlatilag, hogy az elmúlt években, most már látjuk nagyjából, hogy kiknek a nyomására, a Jobbik letért a nemzeti érdekek képviseletéről, és egyre inkább elmozdult a baloldal irányába. Most a tisztújításon egyébként Schneider Tamás olyan gondolatokat fogalmazott meg, hogy jó néhány olyan tanácsadótól, akinek kétséges a szerepe, az értékrendje, meg szeretne szabadulni, érzékeltette azt, hogy vissza fogunk térni a nemzeti politizálás útjához. Én bevallom őszintén, meg is nyugodtam ebben, hiszen azért valljuk meg őszintén, egy skihead vezéri múlttal rendelkező embernek többé-kevésbé az ember azért el is hiszi azt, hogy ő ezt komolyan gondolja. Most viszont azt látom, hogy aki a balliberális fordulat útjába állt, Dúró Dóra volt az egyik, aki ezt megtette, azt azonnal kinyírják a pártból. Hát lépjünk egy szintet, mert hogy ön azt állítja, hogy soros emberei megszállták a Jobbikot. Mikor kezdődött ez a folyamat? Amiről én tudok, az egy két évvel ezelőtti brüsszeli konferencia, amikor először lettek ennek nyilvános jelei. Nekem hébe-hóba szállingoztak olyan információk, hogy nem megfelelő emberekkel tartanak kapcsolatot nemzetközi szintéren, nem megfelelő emberekkel folyik a kapcsolattartás hazai szintéren. 2016-ban ezen a brüsszeli konferencián, amit Balczó Zoltán a saját Európa Parlamenti képviselői keretéből finanszírozott bőkezűen meg, nagyon sokat költöttünk erre, akkor derült... De itt most bocsásson meg, több,
többes számban fogalmazott, azt mondja, hogy nagyon sokat költöttünk erre. Tehát akkor, ja, mármint, hogy a párt. De akkor, én természetesen ezt akkor nem értem. Tudott ezekről az fogalmam akciókról? Nem volt. Bevallom őszintén, nekem ezek csak nevek voltak. Az erről szóló híradásokból a Jobbik közeli párt sajtó kifelejtette, hogy kik ezek az emberek. Én bevallom őszintén, fogalmam nem volt ezeknek a részvevőknek a kilétéről. És akkor kiderült az, hogy ott van a Soros-féle CEU alapítója közvetlenül a pulpituson, ő maga is Teplán Istvánról beszélünk, ő maga is szervezte ezt a konferenciát. Kiderült az, hogy egy Monika Ladmanova nevű hölgy, aki a Prágai Soros Alapítványnál lát el funkciót, mellesleg egy migránsokat segítő egyesületnél is aktív jogi munkát végez, szintén ott van. Kiderült az, hogy egy Meszerics Tamás nevű LMP-s képviselő, LMP-s EP képviselő szintén ott van a résztvevők között, ő a Soros-féle CEU programkoordinátoraként, a CEU adjunktusaként dolgozik. Kiderült az, hogy egy Frédéric Petit nevű francia szélső liberális párnak, a Modemnek a képviselője szintén ott van, ők egyébként a migrációt támogatják nagyon lelkesen, és az embert ezek az információk egyszer lesokkolják, hogy te jó Isten, hát kikkel együtt építkezünk mi, hogy fordulhat ez elő egy ilyen nemzeti pártnál. Én természetesen először megpróbáltam zárt ajtók mögött rendezni ezeket a nézeteltéréseket, és tekintettel arra, hogy ez az egész munka már odáig érett, hogy egy brutális szintlépésre készült a párt jelenlegi elnöksége az LMP-vel. Én ezt megpróbáltam megakadályozni, amikor láttam azt az elnökség ülésein, hogy ez egy teljesen reménytelen, eldöntött folyamat, akkor pedig írtam egy levelet a párt választókerületi elnökeinek és szervezőinek, mint a párt közvéleménykutatások szerint legnépszerűbb politikusa, tavasszal még Vona Gábornál is magasabb volt a népszerűségi indexem, és mint a párt legnagyobb szavazatszámmal megválasztott alelnöke, kísérletet tettem arra, hogy a Jobbikon belül létrejöjjön egy törvényes, az alapszabályunkban lefektetett lehetőségekkel élő tisztújítás, és egy rendkívüli rögtön tisztújítással. Ki is rúgták, így ugye? Aznap. Egy 24 órán belül megtörtént, rögtönítélő bíróság. Okay, de volt. Említette ezeket a figurákat, akik a balliberális oldalhoz, illetve Soros Györgyhöz köthetőek. Hogyha ezek a nevek már mondjuk az elnökségi üléseken szóba kerültek, szavaztak-e arról, hogy valamiféle közeledés történjen? Nem, császár úr, ezt úgy kell elképzelni, hogy a Jobbik hivatalosan meghirdetett politikája, lefektetett, leírt választási programja, a szeptember 29-i kongresszuson elfogadott kiáltványa és a valóság és a valós kapcsolatépítés szövetségkötések között egy brutális szakadék tátok. Tehát a háttérben mentek ezek a mutyik? A háttérben mentek. Hát ha ő most megnézi például a választási programunkat, vagy akár ezt a bizonyos kiáltványt, sehol nem talál arra utalást, hogy a Jobbik majd segíteni fogja a Gyurcsányféle demokratikus koalíciót abba, hogy le tudja győzni a Fideszt, és hogy az önkormányzati választásokon diadalt érjen el. És gondoljon bele, ez azért is problémás, mert egyrészt nem segíthetünk nekik értékrendi alapon, másrészt a Gyurcsányféle demokratikus koalíció gazdasági továbbélését is segítjük azzal, hogy mondjuk egy gazdag budapesti önkormányzatot megszerez, ott elhelyezi jól fizető beosztásokban az embereit, és ilyen módon tovább élnek önkormányzati szinten is. Most ugye a legutóbbi Facebook bejegyzésében, amiből idéztem is itt a felvezetőben, élesen bírálja a pártársait, konkrét neveket említ. Bana Tiborral kapcsolatban ő az elnökség tagja kávéfőző kislánynak nevezi. Aztán Hegedűs Lórántné, a Nemzeti Radikális Oldalon óriási tiszteletnek örvendő Hegedűs családnak a tagja. Vele kapcsolatban azt mondja, sajnos az alma igencsak messze esett a fájától. Enikő, Gyöngyösi Márton és Bana Tibor mellett a legelszántabb híve volt a nemzeti radikálisok párttól való elüldözésének. Ki indította el ezt a folyamatot? Hát látható volt az, hogy a tisztújítás követően az úgynevezett győztes oldal nem tanúsította a szükséges bölcsességet, és nem a nagy történelmi uralkodók példáját követte, ők ugyanis ebben az esetben azt tették, hogy ha legyőztek egy népet, akkor a legyőzötteket megbékítették. Nem kiirtották, nem elüldözték, hanem igyekeztek közös keretrendszerben gondolkodni és együtt építkezni. Adott esetben a történelem nagyon sok olyan példát ismer, hogy közösen viseltek utána hadat egy közös ellenséggel szemben. Na most nálunk
nem ez történt, hanem végre akarták hajtani mindenképpen a Jobbik balliberális fordulatát, és aki ennek ellenszegült, aki felemelte a hangját, azt egyszerűen kirúgták, elüldözték a pártból. Most éppen rajtam van a sor. Megjegyzem, én egyébként ezt az áldozatot büszkén vállalom, hiszen én csak azt teszem, amit egy magyar embernek tennie kell. Ez a közös keretrendszer a pénzről szólt, vagy a migrációról, vagy miről? Ez elsősorban arról szólt, hogy a Jobbikot egy balliberális párttá tegyék, összegyúrják a baloldal pártjaival, de közösen induljanak el. De csak rá kellett venni ezeket az embereket. Tehát Hegedűs Lórántnéről mindenki tudja, hogy tényleg egy nemzeti radikális oldalhoz tartozó politikus volt. Vona Gábor is így indult. Most megvették őket kilóra, vagy hogy kell ezt elképzelni? Én ennek a hátterét nem ismerem olyan szinten, hogy ezt most perképes módon tudjam bizonyítani. Sok információm van, de értelemszerűen nem szeretném, hogy bepereljenek. Egyet látni kell, hogy Hegedűs Lórántné a Hegedűs család sarja, régi nemzeti radikális család, tiszteletnek örvendenek ezekben a körökben, az ő neve ahhoz kell, hogy a Jobbik radikális szavazóinál, radikális tagságánál eladható legyen ez a baloldali fordulat, hiszen ha a Hegedűs család kitart a Jobbik balliberális fordulata mellett, akkor itt nem lehet olyan nagy értékrendi probléma. Tehát ez gyakorlatilag egy visszaélésnek tűnik számomnak egy jó családi névvel, illetve azt kell látni, hogy szó szerint a hosszú kések éjszakája úgy jött el, hogy vége volt a tisztújításnak, és utána elkezdtek maradéktalanul kiirtani mindenkit, aki csak az áttérésnek, ennek a szociálliberális pártokhoz való sorolásnak az akadálya volt. Hát, hogy mi mozgatja a szálakat, ugye nem árulja el, ettől függetlenül itt az elmúlt napokban a pénz fontos szerepet kapott a Jobbik környékén. Ugye a szocialistáknál a Nokia-s doboz volt a divat, önöknél pedig a rántott húsos nejlonzacskó, ez a szófordulat hangzott el. Ön nem tudott ezekről a zsíros fekete pénzekről, hogy hogyan vándorolnak a párton belül? Ugye a szekszárdi lemondott Jobbik elnök, regionális elnök azt állítja, hogy megkaptak X időnként több százezer forintot, amit aztán a pártkasszába be kellett csengetni, de ahonnét indult, ahonnét jött a pénz, az Simicska Lajos volt. Igen, fontos azt látni, hogy én soha nem tartoztam igazán Vona Gábor barátai és bizalmasai közé. Sem tudott? Rebesgetés szintjén csupán, éppen azért, mert nem tartoztam meg a bizalmi közé. Most azt mondja, hogy rebesgetés szintjén, de nem kérdezte meg azokat, akikkel ön jóba van, vagy adott esetben például itt van Szabó Balázs, akit említettem. Hát nem konzultáltak, hogy ők mit tudnak ezekről a pénzekről? Mindenki kap valaki 350 ezer forintot egyik nap, és akkor a következő nap meg be kell fizetni a pártkasszába. Hát nem furcsa? Hasonló esetben mindenki a saját jól felfogott érdekében csöndben van. Ezek a bilik most annak hatására borulnak ki, hogy engem ugye ki akarnak zárni a pártból, és ahogy Szabó Balázs is elmondta, bennem látta az utolsó esélyt arra, hogy a Jobbikból ismét egy nemzeti párt legyen, és tekintettel arra, hogy most elvész... De akkor mivel tartották önöket sakban? Engem semmivel nem tartottak sakban, csak információ hiányában voltam, mert egyszer nem voltam ezekbe a döntésekbe bevonva, és ahogy el is mondtam, a párt hivatalosan meghirdetett politikája és a valóságos tettei között brutális szakadék van. A pártvezetés folyamatosan azzal védekezik, hogy nem fogunk össze a DK-val, mert erről határozatot fogadtunk el. A valóság meg az, hogy a sajtó képviselői lebuktatták Gyöngyösi Mártont, a Jobbik jelenlegi elnök helyettesét, amint az időközi választás előtt, az újpalotai időközi választás előtt egyeztetett a DK-s Hajdú László országgyűlési képviselővel. Tehát ezek a dolgok kiderülnek, és én mindig arra biztattam a Jobbik vezetését, hogy legyen őszinte. Most gondoljon bele az elmúlt napok sajtó adókapokjaiba. Gyöngyösi Márton tetten érte Rónai Egon egy hazugságon, utána kiderült az, hogy Szilágyi György teljesen más mond a soros kapcsolatokról, mint Jakab Péter, gyakorlatilag beszélgetnek össze-vissza, a kommunikáció összeomlott, mert az igazságot nem lehet folyamatosan, tartósan hazugságok mögé rejteni. Jó, de hogy tudták eltitkolni? Hát mondjuk ön személy szerint, én arra emlékszem, amikor a választások előtt megjelent az a fotó, amin Szabó Gábor pártigazgató jön ki Simicska Lajos házából, és a társával együtt kezükben egy hatalmas nagy aktatáska, ott már megszellőztették, hogy abban a táskában pénz volt.
Igen. Tehát nem kérdezték meg azokat az illetékesek, hogy Gábor, mi volt abban a táskában? De hogy ne kérdeztük és volna, mert csak nem mondták el. Tehát azt mondták, hogy... Akkor Szabó Gábor milyen szerepet tölt be a Jobbik, most túl azon, hogy pártigazgató? Szabó Gábor folyamatosan a nagyjából Rizsel Jöbbi bürosnak feleltethető meg a szerepe. A Jobbik nagyon befolyásos szürke eminenciása, aki maga nem politikus, de mindenkiről mindent tud. A Jobbik kasszakulcsát ténylegesen gyakorlatilag ő kezeli, és hát most látható az, hogy ezt a jelenlegi politikai fordulatot is teljes erővel kiszolgálja. Elszaladt az időnk, maradt másfél percünk, azért megkérdezném, ugye megbüntették önöket 600 millió forintra. Azt állították, hogy összekalapoztak 100 millió forintot. Ennek a 100 millió forintnak a sorsa mi lett, mert hogy az biztos, hogy nem az ázbüntetésre ment. Erről van információja? Hát ezt szerintem a jelenlegi elnökségtől kell megkérdezni. Én annyira fals dolgokat kaptam válaszul, amikor érdeklődtem. Egyszerűen letagadták, vagy ugyanúgy gondoljon bele, amikor megkérdeztem, hogy a Jobbik nemzetközi kapcsolatait kiépíti. Én kifejezetten az általam lelepezett soros emberekre voltam kíváncsi, akkor egyszerűen nem válaszolt rá Gyöngyösi Márton, a külügyi kapcsolatainkért felelős vezető. Tehát hiába voltam formálisan a párt alelnöke, gyakorlatilag ez a kör minden bizalmi információtól elzárt. Oké, ön hova tart a Mi Hazánk mozgalomba, Torockai Lászlóik irányába, vagy pedig netán gondolkodik egy új párt alapításán? Tekintettel arra, hogy még mindig Jobbik tag vagyok, ezért semmilyen másban nem tudok gondolkodni. Sokáig, most nem, leszek sokáig, ezt majd a jövőben el kell döntenem, de egy tény, hogy de megfordult a Jobbikot... De a fejében mondjuk, hogy pártot alapítson, ha nem fogadják be a Mi Hazánk mozgalomba? Még egyelőre bevallom őszintén, nem is gondolkodom ezen. Ostromolnak a Jobbik tagok, fölhívnak, érdeklődnek, úristen mi ez, nem is tudtunk róla, hát mindenkit lesokkolt ez a hír. Az értelmiségi holdudvar tagjai gyakorlatilag csapatos túldörömbölnek, folyamatosan hívnak az ember. Tehát nekem szó szerint égreggeltől estig a telefonom, mert óriási a kiábrándulás. Ezek az emberek nem olyan párthoz adták a nevüket, ami megvalósítja ezt a sorosozást, és gondoljon bele abba, hogy mi ellenzékiek mennyire utáltuk a soros kampányt, hogy állandóan ment a sorosozás, és mennyire kellemetlen nekünk, és mennyire elviselhetetlen, amikor azt látjuk, hogy ez a valóság a Jobbiknál. Volner János, köszönöm szépen, hogy elfogadtam meghívásunkat, meglátjuk, hogy mi lesz a következő napoknak a fejleménye. Kedves nézőink, a reklám után Recep Tayyip Erdoğan török elnök budapesti látogatásáról, valamint a fokozódó magyar ellenes ukrán politikáról lesz majd szó. Tartsanak velünk!